Sok szeretettel köszöntöm a fogorvos kollégákat. Szeretném a figyelmükbe ajánlani az idei Upgrade kongresszust, azon belül pedig az esztétikai fogászati kongresszus részét, amelynek ebben az évben nem csak levezető elnök, hanem az egyik előadója is vagyok. Amikor elgondolkodtunk azon, hogy hogyan állítsuk össze a tematikáját a kongresszusnak, egy dolog merült föl rögtön a gondolataimban, és ez pedig az, hogy a vizuális látvány, a látás és a láttatás fontossága, hiszen az elmúlt években megerősödött a mosolytervezés, elindult egyfajta nagyon komoly hódító útjára a különféle lupék, mikroszkopok használata. Tehát igenis, nem csak az a lényeges, hogy hogyan preparálunk le egy fogat, hanem az is, hogy látjuk-e azokat a formákat, nem csak fogformákat, arcformákat, amelyek meghatározzák majd azt, hogy a páciens hogyan érzékeli azt, amit csináltunk, mennyire ítéli meg az arcába harmonizálónak és sikeresnek. Ennek a gondolatiságnak nem csak az előbb említett dolgok képezik szerves részét, hanem például a fotózás is, ami nem csak azért lényeges, hogy dokumentáljuk az esetleges konfliktusok elkerülésére a munkánk folyamatát, hanem egyúttal az is, hogy például a páciensnek meg tudjuk mutatni a már elért eredményeket, vagy a kiindulási állapotból éppen tervezhessünk. A fotózás nem egy egyszerű dolog, különösen nem a fogászati fotózás az, és azt kell mondjam, hogy külön öröm számomra, hogy két előadás is erről a témáról fog szólni. Tehát úgy gondolom, ebben az egynapos rendezvényben, az esztétikai kongresszuson nagyon körbejárjuk a látásmódot, a látványt, a láttatást. A saját előadásomról két mondatot emelnék ki. Ebben a folyamatban, amikor a fogorvos például egy fogművet elkészít és lepreparál egy fogat, hihetetlenül lényeges az, hogy hogyan érzékeli azokat a formákat, amiket kialakított. Az előadásom ebben igyekszik egy pár gondolattal segítséget nyújtani, hogyan tudjuk hatásosabbá tenni a formaérzékelésünket, amely azt hiszem nyilván érthető, például egy körhíd preparálásnál, amikor a különféle lecsiszolt viszonylag szabályos fogformákat meg kell ítéljük, hogy azok megfelelnek-e majd a labornak. Nos, ezeknek az elkészítését, annak az elbírálását, hogy jó, amit készítettünk, fogja majd segíteni.